halottak napja volt. Isten, aki láttad-e roppant vihart, s nem nyújtál ügyennek védelemre kart, állnak templomidnak szánt oltári még? Vagy tán a pokol ledöntögette rég? Millió ajakból szállt fohász feléd. Mind hiába, mintha meg sem értenéd. Szívekből kihalni hagytad a hitet, bukni engedvén a legszentebb ügyet. Égből a szabadság védre nem talált. Érte harcoló nyert láncot, vagy halált. És ki ezred óta annyit vérezett, eltaporni hagytad a hős nemzetet. Szánd meg Isten embert, szánd meg hívedet, aki bízva benned annyit szenvedett. Adjad újra vissza elvesztett hitét, lásson egy hatalmas kéz intézetét. Dörgő mennyköveddel sújtsd le a gonoszt, aki a világon kint gyötrelmet oszt. Nyerje meg jutalmát a szilárd erény, Dégyen népszabadság, Úr, a földtekén. Mennyből az angyal, menj sietve, az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydíjó a fákon, nincs más, csak fagy, didergés, éhség. Mondd meg nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyél hírt a csodáról. Csattogta szaporán a szárnyad, repülj, suhogj, mert nagyon várnak. Angyal, vidd meg a hírt az égből, mindig új élet lesz a vérből. Találkoztak ők már néhányszor, a költő, a szamár s a pásztor. Az alomban a jászol mellett, ha az élet elevent ellett, a csodát most is ők vigyázzák. Leheletükkel állnak strázsát, mert csillag ég, hasad a hajnal. Mondd meg nekik, mennyből az angyal. Gyémánt betűkkel, aranyba vésve, írjátok fel a hősök nevét. Gyújtsatok fákját, fényeset nekik, hogy dicsőségük szálljon szerte szét, mert ők a nép, a győztes ifjúság.
mert ők a hősök, a halhatatlanok. Vérüknek árán tudja a világ, hogy élünk még mi, mai magyarok. Ma értetek szól a harang, a lélek harangja. Ma értetek szól a fohász, egy nemzet ajakán. Ma értetek gyúl, sok-sok kicsin mécses. Ma néktek szól az ifjúság lelkesedése. Ma rátok emlékezünk, s fájón ünnepelünk. Ma gondolatban együtt járjuk a régi helyeket. Ma lélekben veletek emlékezünk.